Köszöntöm Önöket! Mai adásunk vendége ifjabb Szlama László, akit a városban sokan ismerhetlek. Városunk szülöttje, népzenész. Vele beszélgetünk. Ez az idei nyár azért nektek zenészeknek egy kicsit más volt, mint az eddigiek. Te mennyire viselted jól azt, hogy tulajdonképpen azért, ha valaki, akkor a zenésztársadalom volt az, aki a legrövidebbet húzta itt a koronavírus kapcsán? Hát igen, volt már sűrűbb nyaram, az tény, de hál' Istennek azért így sem volt unalmas a nyár. De az is tény, hogy rengeteg olyan fellépés maradt el, külföldi főleg, tehát például, ahol még nem jártam. Nekem nagyon nagy célom a zenéléssel, hogy bejárjam a világot, amennyire csak lehet. És most lett volna Chile, Peru, Argentína, olyanok, ahol még soha nem jártam. És nagyon izgatottan vártam, hogy menjünk oda koncertezni, de sajnos ez nem jött össze. De kis létszámú koncertek azért voltak bőven a nyáron különböző zenekaraimmal, de valóban nem voltunk eleresztve annyira. Ugye, amikor mi pár évvel ezelőtt beszéltünk, akkor te még egyetemista voltál, és mi változott azóta? Újra egyetemista leszek. Újra egyetemista leszel? Milyen irányban? Igen. Megyek följebb a Zeneakadémián, a doktori iskolába nyertem felvételt. Idén próbáltam meg harmadjára, és most egyébként hála ennek a helyzetnek nagyon rá tudtam készülni, mert általában az szokott lenni, az előző két felvételimnél is többek között az volt a probléma, hogy norvégiai Viking Fesztiválról estem be a felvételire. Persze azért felkészültem rendesen, de azért mégsem tud úgy az ember annyira ráhangolódni egy fesztivál után a felvételre, mint hogyha otthon ül és tényleg mindent belead. Na most igazából a online tanítások mellett erre is volt időm, hogy otthon üljek és mindent beleadjak a felvételibe. És hál' Istennek átment a rostán. Ez Zeneakadémián hogy néz ki egy doktori iskola egyébként? Hát ez majd ki fog derülni szeptembertől, de igazság. Tehát itt van egy téma, amit kutatsz ez alatt, és akkor abból írsz egy disszertációt, vagy hogyan? Úgy van, zenei téma. De igazából kétféle képzés van, a PhD és a DLA képzés. Én a DLA, Doctor of Liberal Art, szabad művészetek doktora, ez lesz az én titulusom. Itt az van, hogy itt kell egy diplomakoncertet és egy doktori koncertet adni, és valamivel kevesebb disszertációt, kevesebb oldalszámú disszertációt. A PhD-nél fordítva van, ott egy kisebb koncert van, és egy nagyobb terjedelmi mű. Ugye említetted, hogy több zenekarban is játszol, mik ezek? Az elsődleges, ami már 10 éves idén, a Bordeaux Sárkány csapatom. Velük most lesz egyébként születésnapi koncertünk Budapesten a Triphajón, októberben, hogyha minden jól sikerül és jól megy. Illetve lesz egy Debrecenben is, a Roncsbárban, az szeptemberben lesz. Aztán szorosan követi a Bordeaux Sárkány csapatomat a Pásztor Hóra, az idén, ha jól tudom, 6 éves. Itt jóval kevesebb feladatunk volt a Pásztor Hórával a karantén alatt, de pályáztunk, különböző jó kis projektek vannak terítéken erre, illetve a jövő évre ennek kapcsán. Velük egyébként most lesz egy hétvégi pásztorhóra fesztivál, vagy tábor, vagy a kettő egyben, a Bonyarcvashegyen, a Balaton partján, egy augusztus utolsó hétvégén egy jó kis első kezdeményezés pásztorhóra tábor. Illetve, ami még a zenekaraim közé tartozik, a Holdalanap együttes, velük is egyébként ott több projekt is van a világzenei vonal színpados produkció, illetve mese projekt, ahol olyan meséket mondunk, ahol gyerekeket bevonva ők lesznek a szereplők, a királyok, a királylányok és a sárkány, nagyon izgalmas projekt. Illetve ebből is egyébként most készül egy meselemez, illetve egy órás mesét vettünk föl gyönyörű környezetben, terényben, erdős területen, nagyon izgatottan várom, fönt lesz már a YouTube-on, illetve egy új Gereben nevezetű formáció, ami a régi Gereben, ami már így 35-40 éves zenekar, még annól a muzsikál zenekar előzenekara volt fénykorában.
ez alakult újra, két fiatalabb zenésszel, és velük is egyébként most a Balaton környékén lesznek koncertjeink, illetve Hajdúszoboszlón is. Tulajdonképpen a zenélést te lényegileg családilag szívtad magadba, tehát hogy olyan, mint hogyha nem is nagyon tudtál volna más csinálni. És említetted ezt a tábor dolgot, hogy gyakorlatilag az itteni népzenei tábor is nagyon nagy hatással volt rád. Bizonyán. Ugye hát apától tanultam citerázni, nem csak én, hanem testvéreim is. Nővérkém Miker húgom, illetve most már Lilikét is próbálom noszogatni, bár ő a hegedű fele kacsint, de legalább ő is érdeklődik a zene iránt, legkisebbik. Így van, én voltam tehát az, aki a legkésőbb kezdett el a zenével foglalkozni, de apa hatására, hál' Istennek én is belevágtam, és aztán konziba tanultam, majd a Zeneakadémián, és gyakorlatilag én ragadtam bele, vagyis hát én vittem tovább ezt a vonalat, úgyhogy hogy ennek szentelem az életemet, így a családban. És egyébként a nyári táborok, így van, még a Olajos Mizsei csutorás táborban volt az a hatalmas löket, ami miatt eldöntöttem, hogy zenész szeretnék lenni, a még nagyobb plusz. És érdekes, hogy a Pásztor Hórával idén sikerült oda visszamennem, és ami már egyébként őrkényen van, de hosszú évek után sikerült újra benéznem a csutorás táborba. Hát ez sem adatik meg, hogyha nincs ez a helyzet, mert általában ez az augusztus eleje egy olyan frekventált időszak, hogy nem nagyon vagyok még az országban sem, nem hogy itt a Dabas környékén, de most szerencsére volt alkalmam visszamenni, és nagyon jó volt nosztalgiázni, találkozni a régi arcokkal már, akik még megmaradtak a régiek közül, de az új generációt is látni, magamat, mint 13 évesek ott buriznak, nagyon nagy élmény volt újra elmenni oda. Ugye, ahogy említettük édesapádat, azért az ő személyisége az nagyon nagy nyomot hagyott itt a városon is, és nagyon pozitív nyomot. És biztos vagyok benne, hogy nyilvánvalóan a te életedben is. Amikor zenélsz, akkor azért eszedbe szokott ez jutni, hogy tulajdonképpen ezek ilyen nagyon erős összekötő szálak, amik ilyen eltéphetetlenek? Hogyne, persze. Sose felejtem el azokat a dolgokat, amiket tanultam tőle, illetve most is például Dabason a Művelődési Házban volt egy duó koncertem Bergi Csandrással, és ott is, tehát amikor tehetem, mindig eljátszom azt a dalt, amit neki szántam, amit a 2017-es Koboz Reneszánsz koncertemen a Zeneakadémián, ahol felsorakoztattam az akkori összes formációmat, 13 formációt, ott ez volt a ráadás szám, egy szóló szám, ami egy 7 perces saját szerzemény végül is, ilyen népi ihletési saját szerzemény, és azt mindig neki ajánlom, amikor játszom. Akkor tulajdonképpen valahogy a koncertjeiden az édesapád is ott van veled, van. Ilyen nagyon szimbolikus módon, vagy így fogja a kezed még mindig. Így van, lélekben abszolút meg. Hát ugye volt nekünk is duó felállásunk apával, hogy az utolsó években nagyon élveztünk együtt játszani, meg ő nem nagyon játszott ő ezelőtt ilyen formában, mint ahogy velem játszott az utolsó éveiben. Különböző ország, különböző pontjaira mentünk apa-fia koncertezni, és nagyon élvezte, és én is nagyon élveztem, és az örök élmény. Én nem sokszor láttalak téged zenélni, de megmondom őszintén, hogy rám mindig ilyen elementáris hatással volt. És hány hangszeren játszol te jelen pillanatban? Mert hogy én azt láttam, hogy az egyik hangszert veszed a kezedbe, rakod, lehozod a másikat, és ilyen, tehát hogy ilyen nézőszemmel egészen döbbenetes volt az a mennyiségű hangszer, amit te meg tudsz szólaltatni. Valóban volt egy ilyen időszakom, amikor úgy éreztem, hogy minél több hangszeren játszom, annál jobb, meg ugye annál kompatibilisebb egy ember egy zenekarban, hogyha minél több oldalú. Aztán itt tényleg ilyen különböző fúvosok, pengetősök, ütősök, amikhez vonzódom. Aztán végül is ez a sokoldalúság, úgy döntöttem már a zeneakadémiai tanulmányaim alatt is, hogy érdemes, hogyha ezt leredukálom kettőre, és akkor kijelentem, hogy nekem két fő hangszerem van, ez a citera és a koboz, és mert úgy lehet elmélyülni igazán két hangszerben, vagy egyben, vagy maximum kettőben, hogyha tényleg más háttérbe szorul.
Ettől függetlenül néha azért előveszem a fúvós hangszereket is. Táncházban nem jövök zavarba, hogyha éppen a furulyásnak ki kell mennie a mosdóba, vagy nem ér rá a furulyás, szívesen lefújok egy táncházat akár, vagy olykor közreműködöm klarinéttal is, bár most már azt egyre kevesebb szer, mert az egy olyan hangszer, hogyha nem fújja az ember napi szinten, akkor az elsorvad, az a tudás. Úgyhogy a sok hangszert azt most leredukáltam kettőre. Valamilyen hangszer vagy zene mindig van nálad, bárhová mész, vagy ha utazol? Általában a zene kapcsán utazom bárhova, de akár egy családi rendezvényre megyek, a Balatonra, vagy bár mindig van, így van. Tehát, hogyha általában koboz az ott van, de hogyha éppen csak tényleg hangulat, aláfestés vagy, úgy érzem, hogy mégis sem menjek üres kézzel ajándékban, mindig viszek valamilyen dalt vagy hangszert, akkor legfeljebb a picike ukulele van nálam, ami egyébként kis csalással, de koboz hangolású, tehát végül is egy másfajta koboz, de mindig ott van. Tanítod is a zenélést? Igen, így van, tanítom. Bár egyébként úgy terveztem még fiatalabb koromban, hogy úgy volt a vízióm, hogy a zenével először jól bejárom a világot, majd utána olyan 60 éves koromban, amikor már a tudás... Ilyen bölcs professzor leszel. Akkor majd így átadom a stafétabotot, meg a tudást. De 2014-ben, amikor elkezdtem a mastert a Zeneakadémián, akkor visszautasíthatatlan ajánlat jött a pengetős tanároktól. Mondták, hogy bevennének a csapatban, még így is, hogy még tanuló vagyok. És ezt azért nem tudtam visszautasítani. Tehát, hogy a Zeneakadémián óraadó tanárként jelen lehessek. Úgyhogy 14 óta tanítok a Zeneakadémián is, mai napig, és utána hát jött a többi. Óbudai Népzeneiskola, Bartók Konzi, Varmária Konzi. Tehát volt idő, amikor egyszerre 4 helyen tanítottam, alap, közép és felső szinten, és aztán ezt is már redukáltam 2-re, maradt a Varmária középiskola, illetve a Zeneakadémia. A tanítás közben veled előfordul olyan, hogy rácsodálkozod egy-egy tanítványodra, vagy valamit te tanulsz tőle? Abszolút előfordul, nagy élmény mindig. Rengeteget inspirálódom tőlük. Volt olyan is, hogy egy olyan új rendmegoldást talált ki a tanítványom, hogy valóban én is bevettem a repertoárba, mert tökéletes egy tamburás fiú például, de bármilyen más hangszerből, hogyha kobozhoz nyúl valaki, akkor a saját hangszeréből hozza a tapasztalatait. És én nem tamburázok, és azok a tapasztalatok nekem nincsenek meg, és ez például egy nagyon szuper élmény volt, hogy de jó, ezt az új rendet megalkottad, mert ezt én meg be is írom, és akkor ezt én is használom. De piciktől is volt egy pici amikor hozzám került 6 éves kislány is, és már csak a tanítás élménye, hogy egy ilyen pici kislányt hogy lehet szórakoztatni 45 percen keresztül, vagy olykor 60 percen keresztül, az emberpróbáló is, de sokat tanultam még ott például türelmesnek lenni még inkább. Alapvetően türelmes vagyok, de ott úgy át kellett állítani az agyamat, hogy itt egy pici lány, aki még az óvodában rajzolgat, meg játszik, fogócskázik, bujócskázik, és hogy ez hogy oldjam meg ezt a feladatot, hogy játszunk is, de azért egy kicsit a hangszerrel is foglalkozzunk játékosan, talán az volt a legnagyobb feladat nekem. Egyébként mi a tapasztalat mondjuk a gyerekeknél, hogy a népzenébe könnyebb őket bevezetni? Tehát nyilván mondjuk egy szülőnek az egy ilyen érdekes kérdés, hogy milyen zenét hallgasson a gyerek, vagy milyen zenét hallgassanak együtt. És olyan, mintha a népzene egy ilyen jó kapocs lenne, vagy egy ilyen jó indulás az élethez. Úgy gondolom, hogy ez valóban egy jó indulás, mert közösségi élményt ad, és ez ebben egy akkora erő van, amit a népzenén, illetve a néptáncon keresztül nagyon jól meg lehet tapasztalni egyből. Közösségben, más emberekkel ilyennek számos előnye van. Aztán, hogy mennyire fog népzenét hallgatni attól, hogy ő ezt játssza, hát emlékszem én is, amikor a csutorástáborban voltam még az első csutorástáborokban. Én is ugye tanultam a citerát, meg a kobozt is, de nem feltétlen, tehát még a diszkmenemen nem voltak, vagyis nem voltak népzenei lemezeim feltétlen. Apának voltak, elalváskor hallgattuk őket, meg
meg otthon az szólt persze, de nekem nem feltétlen azok voltak még akkor a diszmenem. És te mit hallgatsz? Tehát, hogyha zenét hallgatsz, akkor mit? Igen, több zenészbarátommal beszéltük ezt, hogy talán zenészbetegség lehet az, hogy nem nagyon hallgatunk zenét, hiszen annyit játszunk és annyi fele hallunk élőben zenét, hogy nagyon otthon nem is, bár én amikor főzök, mostanában főzök, hála anyukámnak és a karanténnak, megtanultam főzni tőle online. Tehát akkor hallgatok zenét, illetve hogyha takarítás van otthon, takarítunk, vagy amikor, hát nagyjából ez a kettő, amikor otthon vagyok, mert általában autóban hallgatnak zenét a legtöbben, gondolom én, de én nem vezetek, nincs autóm, és így ez a fajta időtöltés az nincs meg. De hogyha hallgatok főzés vagy takarítás közben, akkor a legkülönbözőbb zenéket teszem be. Iron Maidentől kezdve ír népzenén át, magyar népzene, görög, mindenféle. Igazából mindenevő vagyok, mindenből lehet inspirálódni. Említetted azt, hogy a zene kapcsán utaztok sokat, és ezeken az utazásokon gondolom egy ilyen fesztiválon azért különböző népek zenéi csendülnek fel. Te hogy érzed, hogy a magyarnak így hol van a helye, vagy volt ezzel kapcsolatban valami érdekes felfedezés, hogy egy olyan nép, akire az ember nem is gondolna hasonló motivumokat használ? Ez egy igen kemény zenekutatói kérdés. Ebben nem is mennék bele annyira, de a külföldi fesztiválokon, ahol más külföldi zenés csapatok is megjelennek, de nem is kell külföldre mennünk, például nyaranta van a Babel Sound Balatonbogláron, ami egy csoda, ami ott van. Tavaly, vagyis hát pár évvel ezelőtt voltam először, tavaly voltam ott végig. Ott az a lényeg, hogy különböző országokból, de tényleg Chilétől kezdve nem csak Európa, hanem a világ minden tájáról jönnek zenészek. Koncerteznek, és ott vannak egy hétig. És minden este jam session van. Összeülünk közösen is, zenélünk. A görög, a török, a chilei, a mindenféle nép ott együtt játszik, és ebben volt szerencsém, volt részem, és fantasztikus élmények. Különböző hangszereken, nem is feltétlen népzenei hangszereken, akár nem feltétlen a saját népük hangszerét, de általában de volt, hogy szaxofonnal is a saját nép a zenéjét használja. De úgy vettem észre, azért a magyarra mindig olyan különösen tekintenek, pláne, hogyha esetleg a gyimesi lassú magyaros ritmus kezdjük el játszani, ami egy nagyon különleges a magyar történelemben, a magyar népzene történelemben. Ez a fajta ritmizálás, ez a fajta hangzásvilág, ezt nem sokan tudják hova tenni. Például ez egy nagy kuriózum számukra, de bármelyiket is mondhatnám. De hát nekünk is kuriózum az ő zenéjük. Az, hogy világzene, az mit jelent pontosan? Mert nekem ez a fogalom, ez mindig egy picit ilyen homályos, tehát hogy nem népzene, nem folklor, világzene, ez mit akar? Igen, ennek megvan a pontos fogalma is, egyszer el is olvastam, jó hosszú azt hiszem, de egyszerűsítve két része van, amennyire jól emlékszem. Az egyik az, hogy az ember a saját népzenéhez hozzátesz valamit a saját magából, akár közjátékot ír, vagy akár modernebb elemeket használ, tehát gyakorlatilag a feldolgozás. Illetve a másik része az, amikor saját zenét is tartalmaz, tehát hogy saját zene is lehet világzene, de nem az a feltétlen a popzene, ami megy a... Tehát, hogy igen, ez ilyen be nem sorolható, de mégis azért népi elemeket is tartalmaz, de nem kötelező. Például, hogyha, hát nem tudom, hogyha játszok kobozzal popzenét, az még végül is nem világzene. Bár népi hangszeren játszok popzenét, de az mégis popzene. De a népi hangszeren játszok saját dalokat, talán az már közelít a világzenéhez, de ez valóban egy ilyen megfoghatatlanabb. Gyakorlatilag a kevésbé besorolható műfajok tartozhatnak ide. Ugye említetted a beszélgetésben, hogy régen úgy tervezted, hogy majd 60 évesen fogsz tanítani, mint egy bölcs professzor. Most, hogyha így ránézel az életedre, akkor mik a céljaid, illetve hol tartasz most?
A régebbi céljaim az valóban az egyik, hogy bejárjam a világot a zenével, a másik pedig, hogy Magyarország legmenőbb iskoláiban taníthassam a hangszeremet. Akkor tulajdonképpen ez most így nagyjából ezeket kipipálta. Végül is igen, igen. Valamint valamiért van ez a törekvésem, hogy a koboz minél szélesebb körben elterjedtebb legyen, minél többen ismerik, ha egy hangszer bemutatón előveszem, akkor ne azt mondják, hogy ukulele, vagy ne azt mondják, hogy gitár, vagy zongora, vagy bármi egy extrém, amiket már hallottam, hanem tudják azt, hogy koboz, akár iskolában, vagy óvodában, vagy felnőtteknek mutatom. És hál' Istennek ez tizen pár év munkájából adódóan egyre jobban áll ez a dolog, egyre jobban ismerik szerte Magyarországon, már külföldön is. A további terveim egyébként, most, hogy elkezdem a doktorit, így az egy nagy tervem, hogy befejezzem tisztességgel, könyveket írjak a Kobosz példatár formájában, amit egyébként az első könyvemnek már a vége fele járunk, tehát most éppen idefelé is a buszúton azzal foglalkoztam, hogy még a maradék feladatokat tökéletesítsem, maradék dolgokat, amiket a témavezetőm, lektorom, barátom utasít. Hát, hogy igazából van olyan 5-6 könyv a fejemben, amit szeretnék megírni a kobozzal kapcsolatban, főleg tanítássegítő kiadványok. Folytatni szeretném a tanítást is, középfokon, illetve az egyetemen, és továbbra is a világ legjobb helyein szeretnék játszani, a kobozzal, és a citarával is persze. De létezik egyébként ilyen a népzenében, hogy mondjuk valaki világsztár? Vagy van ez a fogalom, vagy ez az ambíció? Igen, kicsit korlátozottabbak a határok. Végül is bárki lehet sztár a saját munkáján belül. Hát, hogy világsztár, hogy világszerte ismert, az végül is... nem tudom. Erre nem tudok válaszolni. Ha lesz, akkor, vagyis ha van ilyen, akkor törekszem rá. De te egyébként egy alapvetően egy szorgalmas ember vagy, nem? Úgy tartanak, igen. És sose lehet megunni egy hangszert? Tehát, hogy nincs olyan, hogy most így nincs ez kedved? Hallottam már ilyet, de tőlem ez távol áll ez az érzés, hiszen azért is redukáltam le két hangszerre a fókuszt, mert úgy érzem, hogy annyi lehetőség van mind a kettőben, annyi dolgot nem aknáztam még ki ebből a kettőből sem, hogy szerintem nekem ez az érzés még sosem jött el, remélem nem is fog. Nekem például zenészeknél mindig azon szoktam gondolkodni, hogyha valaki így sok adjára játsza ugyanazt a számot, vagy ugyanazt a dalt, hogy így nem unja-e, hogy azt el kell játszani két naponta. Mert nyilván a színház az úgy néz ki, hogy ott is sokat játszunk egy előadást, de azért általában egy előadást egy hónapban kétszer-háromszor, szóval úgy pont elfelejted egy hónap múlva. De a zenészeknél meg néha azt látom, hogy vannak ilyen olyan dalok, amik minden koncerten elhangoznak, és hogy nincs olyan néha, hogy az egy művészi feladat, hogy ezt ugyanolyan frissességgel tud átadni, mint ha először játszanád? Igen, erről is hallottam már igazából, de nekem ez nem probléma, mert általában minden koncert teljesen más az adott helyszíntől, közönségtől függően, és például a Bordósárkánynál van ez, hogy vannak számaink, és azokat gyakorlatilag játsszuk koncertről koncertre, persze azért cserélgetjük őket, de vannak, ahogy mondtad, fix pontok, amiket elvár a közönség, hogy játsszuk. De amikor három évvel ezelőtt játszottuk azt a számot, akkor például még nem énekelte velünk a közönség. De ma már követeli azt az egyetlen számot, akár például a Lány és a Sárkányt, azt már a közönség együtt énekli velünk, és ez annyira feltöltő, hogy tehát mindig, minden szituációban más. Egyébként az izgalma is ott van, hogy oké, hogy én tudom, már sokszor játszottam, de előfordul velem, hogy elfelejtem ennek a dalnak a szövegét, vagy egy sor kimarad, és pedig játszottam, 3 éve játszok. És mindig lehetnek meglepetések, de mindig más, hogy érinti a csapatot is, meg a közönséget is.
Hát Laci, köszönjük szépen, hogy ezt elmondtad nekünk, és reméljük, hogy ezzel a műsorra egy picit hozzátettünk ahhoz, hogy a koboz még népszerűbb legyen, és még ismertebb, és ne keverjék össze a ukulelével vagy a zongorával. Köszönjük, hogy itt voltál. Én is köszönöm.